Idén márciustól a motorosok biztonságosabb közlekedése érdekében megújítottuk képzési és vizsgakövetelményeinket. Tavaly kevesebb halálos közúti baleset történt Magyarországon, mint az elmúlt 70 évben bármikor, mégis 34 motorkerékpáros vesztette életét a hazai utakon. Alapos szakmai előkészítő munka után annak érdekében változtattunk, hogy az évente levizsgázó 15-20 ezer motoros naprakész, a gyakorlatban jól hasznosítható tudással felvértezve jobban tudjon magára és másokra is vigyázni a forgalomban. Talmácsi Gábor motoros világbajnokunkat arra kértük, hogy a Közlekedési és Alkalmassági Vizsgaközpont pályáján tegye próbára magát néhány vizsgafeladatban. Én is csatlakoztam a Honda közlekedés biztonsági kampányához itt tavasszal, azért, hogy felhívjam a figyelmet arra, hogy vigyázzunk egymásra az utakon, ne legyünk agresszívak, tartsuk be azokat a szabályokat, amiket a KRESZ előír, és segítsünk egymásnak azzal kapcsolatban, hogy a közlekedési morál jobb legyen. Ahhoz, hogy valaki ezeket a feladatokat sikeresen teljesítse, nem kell motoros világbajnoknak lenni. Azt el kell mondani, hogy a márciusi indulás óta közel 2000 motoros teljesítette sikeresen az elméleti vizsgát, illetve körülbelül 300 motoros, ki gyakorlatból is levizsgázott, és a vizsga sikerességi mutató 90% fölött van. A vizsgafeladatok között nagyobb szerepet kaptak a balesetek jelentős részét okozó összetettebb manőverek. A képzés során részletesebben oktatják a motorosok biztonságát szolgáló ruházat és védőfelszerelés kiválasztását, használatát is. A feladatok helyes végrehajtását 6 epizódos videósorozat mutatja be. A KAV honlapján elérhető kisfilmek eltérő narrációval segítik a tanulók, a szakoktatók és a vizsgabiztosok felkészülését. Az már a közlekedőkön is múlik, hogy minden kezdő járművezető megérhesse, mire öreg motoros válik belőle. Azt szeretnénk elérni, amelyet már egy kampánnyal az idejében megkezdtünk, Maradj ember a volán mögött címmel, hogy minél több embernek felhívjuk a figyelmét, hogy a pandémia okozta következmények, tehát hogy kevesebbet közlekedtünk, hogy kevesebbet voltunk az utakon, az idei éven is, ha lehet, akkor ne agresszivitással és ne balesetekkel párosuljon. Reméljük, hogy üzeneteink minél több emberhez eljutnak, és nem csak azt a társadalmi réteget tudjuk vele megcélozni, amelyik adott esetben egy flyer plakáton vagy éppen egy hirdetésen keresztül látja meg, hanem például a közösségi médián keresztül leadott influencer kampányainkkal az egyre érintettebb fiatal közösségnek is tudunk üzenni. És még egy autósportos jó hír a végére. A Formula 1 és más nemzetközi versenysorozatok idei magyarországi futamait a tervek szerint nyitott kapukkal, nézők előtt szervezik meg, persze a mindenkori járványügyi előírásokat betartva. Így a Hungaroringen szoríthatnak kedvenceiknek a védettségi igazolvánnyal rendelkező hazai szurkolók. A helyszínen drukkolhatunk a királykategória pilótái mellett Mihelis Norbertnek, a Kamion Európa bajnokságon Kis Norbertnek, a Formula 3-ban pedig Tóth Lászlónak is. Már készülnek az új hajdunánási versenypálya tervei, ahova a MotoGP sztárjait hozzuk el. Észtel az utakon, viszlát a pályák mellett!